Sziasztok! Most a lelkitársaknak nézzük meg, hogy mi van az ő kapcsolatukban. Még nem tudjuk, hogy milyen ez a kapcsolódás, de majd mindjárt kiderül. Szóval a lelkitársaknak nézzük. A lelkitársak, akiket ez a videó magához hívott, ők hogyan vannak most, tehát ez a kérdés. És úgy csinálom, hogy 2 kérek a női jelölővel jelölt személy részére, és 2 a férfi jelölővel jelölt személy részére. Lehet fordítva, és a lényeg az, hogy ti majd beazonosítjátok magatokat, jó? Tehát akkor ennek a lelkitársi kapcsolatnak a jelenlegi helyzete? A női jelölő részéről 2 lapot kérek. És a férfi részéről is 2 lapot kérek. Hát a női jelölő részéről, ami kijött, az a bizonytalanság. Ő nagyon bizonytalan abban, hogy ez a kapcsolat ez jó-e, nem-e. Néha úgy tapasztalja, hogy túl sok benne a fájdalom, túl sok a veszítenivaló, túl sok a döntés, máskor pedig pont az ellenkezőjét. De megkérdezzük akkor, hogy mit jelent itt a bíró, mit tudhatunk meg róla bővebbet. És a szerencsétlenségre is kérnek szépen. Hát, ami kijött, az alapján csak azok alapok csak ezt erősítették meg, amit mondtam. Tehát a bizonytalanság egyik oldala az, amikor reménykedik, hogy újraindul, vagy egy új szakaszba lép ez a kapcsolódás. A másik oldalt pedig a szerencsétlenségre pedig, ami kijött, az az állandó agyalás, hogy most ez nem jó, meg mit beszéltünk, mert miért úgy van, esetleg, hogy mit mond a férfi neki, szóval, hogy így, tehát ez a női jelölő, vagy a nő részéről ez a kapcsolat, ez egy nagyon billegő kapcsolat, hol ilyen, hol olyan az ő hozzáállása, viszonyulása. Ezzel szemben a férfi az egy nagyon stabilan, kitartóan kiáll emellett a kapcsolat mellett, legalábbis kommunikáció szintjén. Hogy ez most valóban így van-e, akkor erre kérünk plusz információt, vagy mit tudhatunk meg az üzenetek lapjáról. Mi az, amit bővebben? És a hűség lapjára is kérek. Hát, igen. Ő úgy éli meg, hogy nagyon kitart emellett a kapcsolat mellett, annak ellenére, hogy úgy érzi, hogy ez egy mély lelki köteléken alapuló szerelem, vagy elveszett belőle, inkább így mondom, vagy úgy érzékeli, hogy annak ellenére kitart, hogy úgy érzékeli, hogy a mély lelki, mély érzések azok most nincsenek jelen, mert hogy a kapcsolat úgy tűnik, hogy pillanatnyilag hát csak éteri szinten létezik, és fizikai szinten nem. És emiatt a férfi elég sok belső csatát is megél, belső vívódást is megél,
hogy ez a kapcsolat most nem működik, mert egyébként meg valójában ő nagyon is mély kapcsolódásként gondol erre a kapcsolatra, ami most éppen, hát nehézségekkel küzd. És ugyanezt látjuk mind a két oldalról, tehát a férfi és a nő is mind a ketten úgy éli meg, hogy ez a kapcsolódás, ez most eléggé labilis, fizikailag nem is igazán működik, de energetikailag is eléggé hol ilyen, hol olyan, attól függően, hogy ők hogyan ébrednek fel, vagy a környezetük ezt hogyan engedi meg a számukra. De akkor megnézzük azt, hogy ők mit gondolnak egymásról. Lássuk, hogy ebben a kapcsolatban, akik vannak, ők hogyan gondolkodnak a másikról. Kettőt kérnék szépen a női fél részéről, hogy gondol a férfi lelkitársára. És akkor itt jegyzem meg, hogy a lelkitársi kapcsolat az nem csak párkapcsolatot jelent, nem csak szerelmi viszonyt jelent, hanem bármilyen olyan mély kötődést, ami két ember között, vagy nem csak emberek között, de létrejöhet. A női részről kijött a szerencsétlenség és a váratlan öröm, tehát ő, amikor a gondolataiban a férfit felidézi, akkor egy nagyon szenvedélyesnek, nagyon lendületesnek, nagyon cselekvőképesnek érzékeli, úgy, hogy közben ő ezt nem is feltételezte volna róla. Tehát olyan tapasztalatai vannak ezzel a férfival kapcsolatosan, ami számára furcsa volt, és akkor itt lehetséges mind a kettő, mert a szerencsétlenség jelenthet egyes esetekben pozitív, tehát ezt a tüzes, szenvedélyes, lendületes energiát is jelentheti, más esetekben viszont jelentheti azt is, hogy meglepően durva volt, erőszakos volt, manipulatív volt, tehát hogy nem teljesen tiszta, de mindjárt rákérdezünk, hogy esetleg kapunk-e valami plusz információt, hogy melyik az igaz itt. Megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg erről. És a váratlan örömre is kérek, hogy ez mit jelent itt. Hát, ebbe megint csak azt a billegést érzékelem, így a lapokból, ami kijött. Tehát a férfival kapcsolatosan azt éli meg, hogy a férfiban sok a félelem, nagyon meghatározza a férfi tetteit, cselekedeteit, a környezete, az, hogy őt esetleg már mint a férfit hogyan befolyásolják, hogyan irányítják, az, hogy nem bír dűlőre jutni, és ez hát nem túl kielégítő a női fél számára. Tehát itt a férfiról ő most ezt gondolja, hogy tulajdonképpen könnyen befolyásolható, könnyen irányítható, és amikor rá gondol ezek a jellemző gondolatai vele kapcsolatosan. És akkor a férfiról gondolatait, a nőről, ott pedig a távolság jelölőjeként a katonatiszt és a betegség. Tehát a férfinak a gondolataiban úgy jelenik meg, hogy a nő, hogy tulajdonképpen ő viszont nagyon vágyna, hogy legyen közöttük kontaktus, mint láttuk az előbb, hogy nincsen, és ez szinte lebetegíti a férfit,
De megkérdezzük, hogy ez mit is jelent itt valójában. Mi az, amiért így látjuk? Mit tudhatunk meg bővebbet róla? És a katonatisztre is kérnék szépen. Hát, nagyon erős benne a vágy, valószínűleg a találkozásra vonatkozó vágy, ahol ez párkapcsolatról szól, ott a fizikai vágy az, ami nagyon erős, és akkor itt, ahogy mondtam, itt a női fél részéről is megnyilvánult, hogy meglepő volt számára a férfinak ez a szenvedélyessége. És a férfinál megjelenik az is, hogy nagyon sokat gondol erre a kapcsolatra, illetve az is lehetséges, hogy azokra a akadályozó tényezőkre, amik az előbb már megjelentek a férfinál, és itt újra megjelentek, hogy az otthonában, vagy az ő gondolataiban megjelenik az ellentmondás, a vívódás, a csatározás a távolsággal kapcsolatosan, hogy jó ez a távolság, meg hasznos-e, ugyanakkor meg időnként nagyon is domináns nála a vágy, hogy találkozzanak, és itt visszautalnék itt a nő részéről kijött bíróra, labilitásra, tehát hogy a férfiban is megvan, és itt nála a férfinál a gondolataiban jelenik meg ez a kettőség, hogy egyszer mérhetetlenül erős a vágyakozás, másszor pedig nagyon nagy az elbizonytalanodás benne. Így a gondolati szinte mindenképpen. És nagyon jól tükrözik egymást a pár tagjai minden szinten, tehát valószínűleg ez a kapcsolódás, ez ilyen periódusokat él meg, vagy ilyen ciklusokat, de megnézzük azt, hogy ők hogyan éreznek egymás iránt. Ez a lelkitárs pár, ők hogyan éreznek egymás iránt. Nos, kettőt kérnék akkor a női személy részéről, ő hogyan érez a férfi iránt, a lelkitársa iránt, a nő. Ő hogyan érez a férfi iránt. És a férfi hogyan érez a nő iránt. Hát a nő részéről kijött az, hogy az ő érzéseiben tulajdonképpen az jelenik meg, hogy ő nagyon szeretné, hogyha ez az ő kapcsolatok igazából párkapcsolattá alakulná át, hogyha nagyon és egy hosszú távú kapcsolat jönne létre. De megkérdezzük, hogy milyen típusú esetleg, még mit tudhatunk meg itt a házasságról, a nő részéről, mi az, amit még megtudhatunk. Hát ő nagyon bízik abban, hogy a szerencse, a sors, az égiek, azok megváltoztatják a jelenlegi szituációt, és ezt a nem túl jól működő dolgokat, azokat megváltoztatják, mert hogy itt nála kijött a szerelemlapja, tehát ő nála azért vannak érzések, méghozzá elég mély érzések vannak ebben a kapcsolatban,
De ez már olyan volt, olyan, mintha erre lett volna már korábban utalás, hogy ő nála is vannak érzések, illetve a férfinál jött ki az előbb hasonlóan, ott a veszteség, a lelkész, a veszteség és a szerelem lapjával, tehát itt ebben a kapcsolatban mind a két félben vannak mély érzések a másik iránt. Miközben a férfi azt mutatja, vagy azt érzi, hogy ő benne nagyon remény arra, hogy ők újraindul köztük a kommunikáció, hogy meg lesz közöttük ez. De akkor rákérdezünk az üzenetre, hogy mit tudhatunk még meg erről bővebben. És a reményre is kérek szépen. Igen. Tehát az, hogy újraindul, az előbb így mondtam, és ki is jött a gyermeklapja. Tehát, hogy újraindul köztük ez a hát nagyon pozitív és nagyon is cselekvő kapcsolat, legalábbis kommunikáció szinten. És a másik, amiben ő reménykedik, az, hogy ez a mély kötődés, ez a mély kapcsolódás, ez megmarad is, legalább beszélgetés, vagy valamilyen információ átadás során azért ez így megmarad közöttük. Érdekes, ezt olyan nagyon mély szeretetnek érzem közöttük most, ezt amit mutatnak a lapok eddig is, meg most is. Tehát olyan nagyon mély szeretet, ami nagyon sok esetben lehetséges az, hogy ők annak hogy megtapasztalták ezt, de esetleg a körülmények olyanok, hogy, mert itt már többször kijött az előbb is, hogy nem biztos, hogy ezt ők úgy gondolják, hogy meg tudják ezt élni, vagy fel lehet ezt vállalni, bár mind a ketten reménykednek abban, hogy azért itt valami történik. A női részről a kapcsolat fejlődése, a férfi részről legalább a kommunikációnak az újraindulása, fejlődése, az, ami érzés szinten jelenleg benne van. És akkor meg kell nézzük, hogy hogyan alakul ez a kapcsolódás a következő 1-2 hétben, ennél a lelkitársnál. Az ő kapcsolatuk hogyan alakul a következő 1-2 hétben. Lássuk. 2 kérek a nő részéről, tehát a lelkitársi kapcsolódás hogyan alakul. És a férfi részéről. Milyen érdekes, ahogy kiraktam itt a kevés pénz és a vágyakozást, ez nekem úgy jött, hogy olyan hiába valóan várakozik ez a nő. Várja, hogy jöjjön az ő párja, de a szoba üres, nem jön, és csak áll az ablakban és várja. És azt hiszem, hogy ez tökéletesen jellemzi ezt a következő 1-2 hetes szakaszt. És nagy fájdalmat is érzek benne most így a nő részéről. Azt a hiába várakozom fájdalmát. Kérlek szépen a vágyra még valami pluszot, hogy esetleg igen, tehát a távolság az megmarad közöttük. Még a férfi részéről lehetséges is, amikor ott kiraktam a hamisságot és a levelet, hogy ő lehetséges, hogy ő ígérgeti a beszélgetésük során ezt a találkozást,
És azért éreztem ezt a nagy fájdalmat a női részről, mert hogy szóban elhangzik a találkozásnak a lehetősége, de nem teljesül be, és ez mély fájdalmat okoz a női félben, és akkor itt kérek még plusz információt a férfi részéről a hamisságra. Hát ez megerősíti azt, amit én éreztem az előbb, hogy valószínűsíthetően itt lesz szó arról, hogy találkoznak, és ismét nem lesz belőle semmi, mert különböző tényezők közbe szólnak, illetve a férfiban meglévő félelem, azok megakadályozzák őt abban, hogy olyat tegyen, amit ő a szituációjával szembe kellene neki menni. Most én nem is értem, hogy miért mondom ezt, vagy miért gondolom ezt, de nagyon azt érzem ebből a bosszúságból, hogy ő neki olyat kellene tenni, amire ő még nincsen felkészülve, hogy ő szembe menjen az eddigi dolgaival, viszont amikor megígéri a találkozást, vagy amikor igen, ígéretet tesz erre a találkozóra, vagy a beszélgetésre, akkor ő teljesen komolyan gondolja. Tehát nem arról van szó, hogy ő eleve be akarja csapni a nőt, hanem tulajdonképpen magát csapja be. Akkor, amikor kiejti a száján, hogy akkor oké, találkozunk, akkor nem néz szembe azzal, hogy ő mire képes, hogy ő menne, nincs még meg ehhez a bátorság, vagy a szervezőkészség, hogy megoldja ezt a dolgot. Hát köszönöm szépen, hogyha itt voltatok, megnéztetek. Köszönöm, ha megírjátok, hogy ez rátok hogyan illik. Ha van ilyen lelkitársatok, vagy van egy ilyen kapcsolatotok, akivel hasonló szituációban vagytok, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!